hogy na mi újság, hogy állunk, tudunk-e készíteni fényképeket. Üres volt az a fal, üres volt, a kontinentál állvány is üres volt, és hát akkor eldöntöttem, hogy nem csinálok szeretetcsomagokat, hanem beteszem zacskókba, kosárba, és majd húztok belőle. Mindegyik zacsiból egy csukott szemmel, belenyúlva. Szóval kis izgalmat is vigyünk a napban. Szóval itt vagyunk most. A Mózes műhelye 11 éve indult, 2014-ben. Tényleg, akkor még a főiskolát végeztem Egerben, az utolsó évet, és elegem volt a diákmunkákból. Tényleg azok a diákmunkák azok szörnyek voltak, amiket folyton kaptam. De amellett még tanultam, mindent csináltam, sportoltam mellette, és akkor gondolkoztam rajta, hogy nincs kedvem többet diákmunkázni, ne ilyen iskolázatlan, rengeteg iskolázatlan főnököm volt ilyen helyeken, és a buli, amikor leosztottak, kioltottak valamiért, amiben nem volt igazuk, szerintem. És mondom, nem diákmunkázok többet, inkább csinálok valami sajátot, hogy utolsó évben ne úgy kelljen eltartania, mert hogy ne diákmunkából kelljen tartanom magamat, meg a szüleim segítettek, hanem valami sajátot, és elkezdtem a kis vállalkozásomat. Néhány kerékpárral, néhány forinttal, néhány fillérrel. Persze az elején, az első 2 hétben, amikor megvásároltam a 12 négyzetméteres helyhez a felújításra való dolgokat, már akkor elfogyott a pénz, kiokkoltam magamat, de mindig lehetett előre menni, mindig az adott pillanatban, amikor fogytán kezdett lenni a pénz, akkor adtam el egy kerékpárt. Jött a vásárló, hogy láttam ezt a kerékpárodat, akkor még azt hiszem volt express.hu. Láttam ezt a kerékpárodat, és szeretném megvenni, és tele szájjal mosolyogva ment meg. És mindig ilyen tovább gördülés volt. Azután pedig volt olyan is, hogy 2021-ben úgy éreztem, hogy nekem még egy boltot indítanom kell. Elindítottam egy másik boltot, ami gyönyörű volt. Tényleg az eddigi Mózes műhelyétől milliószor gyönyörűbb, szebb, jobb, kultúráltabb, gyönyörűbb. Szakértelemben is ott voltunk, nagyon a srácaim nagyon ott voltak, de nem volt buli, mert a Mózes műhelye tartott el azt a boltot. Pont rossz időben időzítettem, mert az akkor a Covid után volt. Covid-kor kerékpáriparnak nagyon megnőtt a forgalma, azután pedig pangó időszak jött. Gondoltam, hogy nem baj, hát kibírjuk ezt a pangást, néhány évet, de aztán amikor már a 3. éve mentem mínuszba miatta, akkor mondom nem, tovább nincs, és bezárta 2021-ben. Megbővült árukészlettel folytattam tovább a Mózes műhelye kerékpárüzletet a pincében, nem tudom, emlékeztek-e a Ballagi Mór utcában, többen voltatok. 2020-ban költöztem át oda, és úgy költöztem át oda akkor, hogy nem tudtam, hogy forgalomnövekedés lesz, fogalmam se volt, hogy Covid lesz. Hallottam, hogy lesz valami, hogy van valami vírus, valami Covid, de hát az engem teljesen nem értettem, hogy mi az, mondom, ez valami riogatás. Aztán éppen, hogy beköltöztünk, olyan forgalmat bonyolítottunk, hogy utána akartam másik boltot még mellé, de ahogy sikeres vállalkozókat megkérdeztek, vagy egy sikeres vállalkozót megkérdeztek, és
kérdezték, hogy mi a sikernek a titka. Szerintetek mi? Hát szeressük, amit csinálunk. És meg is érjek csinálni. Hát ez is benne van. De nem erre gondoltam. Dolgozunk keményen, és legyenek fontos pártfogóink. Ez is jó, de azt mondta el az ember, nem tudom, hogy ki volt pontosan, hogy a rengeteg rossz döntés. Amiatt lett sikeres, a rengeteg rossz döntés miatt. Dolgozom rajta, hogy jó döntéseket hozzak, folyamatosan képezem magamat, a Bálinttal dolgozok együtt, ott van a kerékpárszerelő szakemberem, aki tavaly szeptembertől dolgozik a Mózes műhelyének. Elkezdte nagyon félszegen, bár volt benne egy kis szóval tetrekészség, tetrevágy, tanulni akarás, és a mai napig folyamatosan tanulja, sőt, tanultunk együtt is dolgokat, rengeteget, folyamatosan képezzük magunkat az új rendszerek felé, például az elektromos váltórendszerek felé, Shimano Di2, a SRAM-nak az elektromos váltórendszere is, és dolgozunk ezen. Dolgozunk azon is, hogy zenét forgatagában. Az offline letöltésekkel bárhol. hogy a reklámot meghallgassuk. Reklám fontos. Pedig újra és újra lejátsza, halljátok? Csak zene, hangalapú reklámok nélkül a Spotify Premiummal. További tudnivalóként koppints a reklámszalakra. Bocsánat, ez a vállalkozás csóróságának a jelen, hogy nem fizetek elő a Spotify-ra, amire ma kattintottam rá harmadjára az életemben. Na hol? Na, folytatom. A vállalkozásomat a kezdetektől használt kerékpároknak az értékesítésével kezdtem. És nem tudom, több száz vagy hát szerintem 1000 és 2000 között lehet az a kerékpár darabszám, amit 11 év alatt értékesítettünk használt kerékpárként. Ezeket a kerékpárokat a kezdetektől hát úgy kezdtem, hogy magánszemélyektől vásárolgattam. Aztán rájöttem, hogy magánszemélytől vásárolni nem jó, mert így egy-egy kerékpárt, mert ha elmegyünk, úgyis át akarnak verni, be akarnak csapni, vagy ha nem is tudják, akkor is becsapnak, akaratlanul is, mert nem mindenki van tisztában a kerékpárjának az állapotával, minőségével, és emlékszem az első ilyen vakon vásárlásomra, hogy megláttam az express.hu-ról megvásároltam, képzeljétek. Ott volt gyönyörű, sárga, ma már hulladékkerékpárnak gondolom, de hogy majd azt megvásárolom és jó kis árréssel el tudom adni, miután felújítottam, és leírtak róla minden gyönyörűt, hogy ilyen szép, meg olyan jó, meg mindene tökéletes, és nem mentem el érte, mert valahol vidéken volt, hanem elpostázták nekem. Elpostázták, és hát amit leírt róla a hirdetésben az ember, annak mindennek az ellenkezője igaz voltál pontosan. Azután, hogyha így vásároltam kerékpárt, akkor ennek a tudatában indultam neki, hogy oké, akkor belealkudunk a felébe, és ha odaadja, akkor elhozzuk. És mindegyiknél bejött, hogy mindegyiknél voltak olyan bibik, amiket egy szakember észrevesz, vagy
aki tulajdonos, az el akarja hallgatni. Vagy akarva, vagy akaratlanul, de ez folyamatosan előforduló dolog. Az elején, aztán magánszemélyektől vásároltam, aztán képzeljétek, Ozoráról. Nagyon normális, nagyon jó fej cigánycsapatot ismertem meg ott. Mindig voltak Csak, jobb csak ingájuk. tőlük vásároltam. Tényleg, amire kezet fogtunk, az mindig úgy volt. Amit megbeszéltünk, az mindig úgy volt. Emlékszem az első ilyen utamra, 2020-ban volt, amikor még a Csóka utcai, a Kismózesben voltunk. Így volt. A Kismózesnek hívom. Hát A ez Csóka kicsi. utcai 12 négyzetméteres helyet. És képzeljétek, akkor már, hogy volt? Úgy volt, hogy nagyon akartam már bővülni akkor, meg volt rá félretéve anyagi keret, és hát kerestem a helyeket, de semmi épkézláb üzlethelyiséget nem találtam a környéken sem, meg sehol sem, ami úgy felkeltette volna az érdeklődésemet. És hát láttam, akkor már nem volt express.hu, mert az 2020-ban volt, akkor megvásároltam már talán a jófogás. És láttam egy hirdetést, hogy 130 vagy 140 kerékpár eladó, felújítandó állapotban, vagy fellelt állapotban. És akkor fölhívtam, egyeztettem, kaptam még plusz képeket, király volt. Megbeszéltük, hogy lemegyek, megnézem a kerékpárokat, hogy hozom el, azt még nem tudtam. Vagy lehet, hogy már megbeszéltem velük, hogy ők le tudják szállítani nekem. Béla, te emlékszel? Hogy jött ilyen sok valahol? Na, és Igen. akkor leautóztam oda a kis autómmal, megbeszéltem velük, hogy jó, rendben, jó lesz, megbeszéltük az árat, kezet fogtunk rá, nem fizettem ki nekik semmit még, és megbeszéltem, hogy leszállítják nekem Budapestre a műhelyemhez. Mondták, hogy hol tegyem a műhelyemben a kerékpárokat, 125 vagy 126 kerékpár, azt nem tudtam. Úgyhogy akkor már volt raktáram a panelházban, a fele ilyen 50 darab befért oda, a másik fele befért a pincéből, elsajátítottam magamnak csúnya módon helység, egy területet, hogy oda letettem. És a maradékot pedig elkezdtem behordani a leendő, kibérlendő helyre, ami a pincehelység volt a Ballagi Mór utcában. És gondoltam, hogy majd a Ballagi Mór utcában, ott majd raktárként fogom használni azt a helyet, mert nem bírtam elképzelni, hogy azt üzlethelyiségnek használjam. De akkor kezdett el dolgozni az idős kollégám, a Veres Gábor nálam. És ő mondta az ötletet, hát Mózes, hát itt van ez a hely. Hát pikpak, alakítsuk ki üzlethelyiségét. Hozzuk ide az üzletet, ne a 12 négyzetméterben legyél. Jó, mondom, oké. Gondolkoztam rajta, rendben, jó, megcsináljuk. Valahogy Sertiben találtam egy csapatot, aki vállalta a kitakarítását a helynek, hát ez szenes pince volt, képzeljétek, szutyok volt. Penészesek a falak, végig penészesek, most is. De kibérelte, és elkezdtem oda behordani a bicikliket, mire kész lett az üzlethelyiség, addigra a kerékpárokból már egy se volt, mindet eladtam. Én voltam akkor a budapesti lomis kerékpáros nagykereskedelem. Jöttek hozzám 10-esével, 20-asával vitték a kerékpárokat, és majd láttok képet, aki az utolsó 30-at megvette talán. Majd mutatok képet róla. És így kezdődött a Mózes műhelyének a második, az első költözése. Ott voltunk 2020-tól 25 elejéig. Közben szintén rengeteget fejlődött a vállalkozásom. Volt rengeteg fluktuáció, szóval
nagyon sok szerelő megfordult, nagyon sok volt pár eladó, aki megfordult nálunk, és voltak, rengeteg jó pillanat volt, rengeteg jó dolog volt, aztán 2020-ban, amikor átköltöztünk, akkor úgy megnőtt a forgalom, hogy rendbe kellett tenni azt is, hogy ne csörögjön folyamatosan a telefonom, hogy a srácaim hívjanak, hogy Mózes, itt van ez a vásárló, és mit csináljunk a kerékpárral, mit mondjunk neki, mit mondhatunk, bevállaljuk, ne vállaljuk? Mennyi pénzbe kerül ez, vagy hogy működik a munkafelvétel, meg ilyen kérdések voltak. És képzeljétek el, akkor házasodtam abban az évben, 2020-ban. Nászút, ez az év. gyönyörű év volt, igen. Mi a drága apósom. És 2 hetet dolgoztam azon, hogy megírjam az üzleti protokollunkat, hogy mire mi a válasz, melyik kérdésre mi a válasz, milyen alakadásnál mi van, hogy mik az irányelveink, a vállalkozásomnak az irányelvei. És képzeljétek el, elmentem Nászútra, olyan kellemetlenül éreztem magamat, hogy nem csörög a telefonom, oda nem hiszem el, mi van. Este hívom a srác, az eladó srácot, a Bencével nagyon szerettem dolgozni. Fú, nem tudom, emlékszik-e valaki a Bencére? Magas srác, sötét ruhában volt általában. Azt nem tudom, de magas így. Ő volt az eladónk a Mózes műhelyében 2020-tól. És mondja, hogy kérdezem, hogy Bence, mi van? Mi történt? Hogy Megállt, nem jön senki. semmi probléma nincsen? Előtte egy pár nap adtam oda nekik az üzleti protokollt, és bemagoltattam velük. Elolvastattam, beszélgettünk róla, és nem csöngött a telefonom. Azt mondja nekem a Bence, hogy Mózes, minden rendben van, azt várjuk, hogy gyere már és vidd el a pénzt, mert nincs hova rakni. Szóval akkor nagyon ment. Ez nagyon jó volt, nagyon jó pillanatok voltak. Sajnálom, hogy a feleségem nincs itt, de más programja van. Ezt a megnyitót is 1 héttel korábban akartam megszervezni, elkészíteni, de nem hagyta az élet. Nem hagyta az élet, hogy 3 nap alatt elkészítsük az üzlet berendezését, meg mindent. Inkább 1,5 hét volt, mire itt bekészültünk. És rengeteg azt nem mondtam nektek, azért kellett elköltöznie másodjára a Mózes műhelyének. Igen, először, amikor átköltöztem a Ballagi Mór utcába, ezután most 2025. januárjában el kellett költöznünk, mert béreltem azt a helységet, ahogy ezt is, béreltem azt a helységet, és a tulajdonos, akitől béreltem, eladta egy barátjának, aki más célra fogja használni, és addig januárig kaptam ultimátumot, hogy addig költözzek ki, ez novemberben vagy októberben már régóta lebegett a fejünk fölött ez, hogy mikor kell költöznünk onnan. Nagyon nagy volt a bizonytalanság mindennel kapcsolatban, azután megkaptam a dátumot, hogy január, nem tudom már hanyadika, és akkor gyorsan Settibe kiköltözni. Azután pedig ezt az üzlethelyiséget találtam, nem is volt üzlethelyiség, ezt találtam, de ezt a helyiséget már 10 éve nézegettem magamnak, de most találtam meg az embert, akié, és megbeszéltük a dolgokat. Úgy volt, hogy február elején beköltözünk, vagy január végén. Azután, ahogy azok a felújítások lenni szoktak, minden csúszott, és mostanra április van, április eleje, 12, így van. közepe mindjárt.
ekkora sikerült beköltözni. Ez a nagy sztori. Még azt nem mondtad, hogy mi volt, hogy kétszer költözés, hogy Hát úgy, hogy Ja, van. igen, valakiból... kétszer költözés, képzeljétek el, nem volt hova menjek, nem volt hova vigyem a dolgokat, és visszaköltöztem a Kismózesbe. Az meg volt még? Az meg volt még, Az meg saját- az is meg stabil. az édesanyámnak, édesapámnak a De az hol? saját az meg. tulajdon, a Csóka Csóka utca. utcában. Itt, ahogy kimentek a Ballagi Mór Muzeális. utcából, végig, a Ballagi Mór utca végén a Bartók Béla út, átmentek a Bartók Bélán, És az, hogy panelház sor, panelház előtt bal oldalán bementek, és az első sárga ház. semmi divi. Az első Igen, sárga jó. ház, igen. Van belőle még 3, Igen. vagy még 2. Ami egy, igen. Igen. Itt, Igen. igen. A Csóka utcában nőttem föl, Hát, jó kis. Stabil. ismernek ott, mint a rossz pénzt, én is őket, mint a rossz pénzt. Szóval ott nagyon nem tudnak érni meglepetések. A holmiainkat pedig azt hiszem három helyen tároltunk, vagy 4 helyen, 4 felé voltunk. Volt az üzlethelység, a műhely, mellette a diagnosztikai műhelynek nevezett irodám, Igen. a panelház alatt a raktáram, és a Laci barátomnak, aki itt volt már az elején, és majd visszajön még, neki van a Bicikleasing nevű vállalkozása, hogy tőle lehet hosszú távon leasingelni kerékpárokat. Leasing, ja. Azt hiszem 3 hónap vagy fél év, amire minimum ki kell bérelni tőle. És neki hát 2 pincével odébb a pince helységébe, ugyanúgy utcáról nyílik, mint ahogy az enyém nyílt ott. Ugyanabban az utcában 10 méterrel odébb oda kellett átköltöztetnem a dolgokat, és annyira hálás vagyok neki is, hogy tárolhattam nála 3 hónapig, meg azt is szeretném megköszönni a barátaimnak, akik jöttek segíteni a költözésekben, az zseniális volt. Édesapám is segített sokat, a drága apósom is segített sokat. Együtt hoztuk el, majd megmutatjuk azt a salgópolcot ott bent, amin a holmiaink vannak, a termékeink. Azt ketten pakoltuk be egy kis teherautóba, egy bazinagy kis teherautóba, és ketten pakoltuk le, vagy nem, akkor már Bálint is segített, akkor már 3-an. Volt egy vásárlónk is, aki nincs most itt, de boldog, azt mondta, ő segíteni akar nekünk a költözésbe, és hogy 2-3 napot jött a Kristóf velünk a Kismózesbe átköltözésnél. Az annyira jól esett az is, meg tényleg a barátaink, a családtagok is segítettek sokat. Tegnap este pedig a Kornél itt jött és mondja, hogy hát Mózes, hogy állsz, akkor fotózhatod? Mondtam, hogy micsodát. Jött a feleségével, és ja, jó, oké. Itt van a hal a szatyrunkban, a kocsiban. Reméljük, hogy nem úszik el, 1 órát segítünk, és itt volt vagy 1,5-2 órát szerintem. Nem tudom, az a hal túlélte, mert a hal az már nem élte. Igen. De hogy jó lesz-e valami halchipsnek mondjuk. Ja. Szóval... Na, nasítatok egy kicsikét, azután képeket fogok mutatni. Jó, köszönjük. Jó? A visszatagságos Vagy, volt. igen. Még mekkora ez a helység most akkor? Ez a helység most majd meglátjátok, 60 négyzetméter összesen, de akitől bérlem, annak a jó voltából egyéb helyiségekben is tárolhatom a dolgainkat, amikben nem rendezkedünk teljesen. Az első üzlethelyiség, akivel dolgom van, hogy nem nekem kell kialakítani az üzlethelyiséget, hanem ő alakítja ki. Nyilván az ár is ennek megfelelően van kiszabva, de hogy a Ballagiban az üzlethelyiséget, ami ott volt, az minden az én kezemnek, meg a pénztárcámnak volt köszönhető.
de mondjuk ezért cserébe nem volt olyan magas a bérleti díj. És ez mi volt az előtt? Ez a hely. Itt valami nyomdaipari tevékenység zajlott. Meg nyomtatók, gondolom, nyomtatójavítás. Tessék? Elvileg ilyen kodakos ilyen fotóelőhívó volt. Igen. Nagyon régen. Annak az úgy szlóvói. Igen. Mindenki úgy ismeri ezt a tömböt, hogy a szoláriumos, mert a Igen. Vallagimór utcában szolárium van, és valahogy úgy onnan kell elkalibrálni az embereket. Ugye? Na, akkor lássuk be. Köszönjük. És még a terves? Most, hogy megérkeztél, van egy nagy levegő. Igen, nagy levegő. Most az a tervem, hogy egy kicsit eszek meg iszok meg. Ez kell is. Ja.